Azonban a gyermekkor édenkertjét nehéz elhagyni. Ebben a kertben a fák lombja piros. Hatalmas fehér virágbóbitás rókafejek lógnak le vaskosan az ágakról. Az ágakon keresztül az égre narancsfény vetül. Benne az utak hosszúak, és szélük fájdalmas és boldog emlékek szabályos sormintájával van szegélyezve. Talán jobb is az út közepén haladni, a peremmel párhuzamosan, különben létezésem a jelenben sokszor tűrhetetlen lenne. A háttérben a dombokon kék kutyák ugatnak, és párokba rendeződve pipacsmezőkön lobolnak át be az erdőbe oda, ahol apám mély kaptárainak a helyét még ma is megtalálom. Így, hosszú évek után is. Képzeletemben odalépek a mélyre leásott rönkökhöz, amin a kaptárak állnak. Letérdelek, és ujjaimat lassan betolom az egyik mékas szűk nyílásába. Ujjaim közé lágyan rezgő méhek másznak, miközben a méz ezüstös üvegén keresztül nézem a tájat. Feketén kötösek ezek az álmok. Hátam meggörnyed apám emlékének súlyától, még így 30 év után is. 3 lépek hátra, 2 pedig előre, mindez szerencsére pont annyira elég, hogy egy pillantás alatt a házunk erkélyen teremjek. Leragyok a hintaágyra, szemeim nyűgösen keresik azt a nyári éjszakát, amikor apám még élt, és egy megfoghatatlan tücsköt próbált kinyírni vékonyra aszott karjaival. A karcsontok a hát közepében végződtek, valahol a megzuhant lapockák vonalában. Ezt teljesen pontosan ki tudtam tapogatni, amikor utoljára érinthettem meg beteg testét. Ahány inger kerülget. Lehúnyt szemem több képet nem tud beengedni, az egyre erősödő moraj pedig sötét mély kristályrendszerekbe vezeti látásom. Megállok egy képzeletbeli vonalon, mint ahogyan meg kellett állnom akkor is, amikor az apám mutatott maga elé, ha hívott, amikor valami beszélni valója volt velem. Ez a vonal az, ami mind a mai napig megijeszt. Ugyanakkor irányt jelez. Kinyitom a szemem, és meglátom azt a fenyőfa csemetét, amit még ő ültetett az erkély elé, pontosan a hintaággyal szembe. Csak az utóbbi években nőtt meg ilyen hatalmasra, amíg élt, mintha nem is akart volna megeredni. A fa mérges zölden hatalmasodik az udvarra, rátelepedik a tetőcserepekre, a járdára, néhány ága szinte már veszélyesen nehezedik az erkély üvegére. A barna szilánkokon keresztül a mérges zöld árnyék még mérgesebb, és én már érzem, hogy a könnyeimet befelé nyelem, mert apa már sosem jön vissza. Ez a fa úgy áll ott, úgy merevedik fölénk, mint ahogy annak idején apa hatalmasodott fölénk, a maga szigorával, komiszfél oldalas mosolyával. Az egyre erősödő moraj ebből a fából jön ki, egy mély család költözött az ágai közé az utóbbi években, az ő hangjuk ez. Zümmögésük egyre erőteljesebbé vált az évek során, egyre nagyobb tekintét követelve maguknak. Ha a fa alá állok, jól lehet hallani a zajt. A zajban hallom apámat, a méregzöld hangját, a füttyentéseit. A zaj egyszerre csak dallammá válik, hömpölygő búrává fejlődve, őrizve a gyerekkor legkedvesebb titkait. A titkok tovaszállnak, én pedig ott állok a fa alatt taknyos, maszatos kölyökfejjel. Szia, apa, remélem jól vagy, és minden